és a turisták 90%-a nem is ismer. Sziasztok, Csabi vagyok, és most ebben a videóban meg fogom mutatni nektek, hogyan is néz ki egy ausztriai túra. Az első 4 kilométer emelkedő, aztán megállunk egy gyönyörű kis víztározónál, fotó, pihenő és irány tovább. Feltekerünk egy ikonikus kilátóhelyhez, ahol egy becsületkasztás frissítőpont vár minket. Innen letekerünk egy hangulatos étteremhez, ahol tényleg jó a kaja, és a turisták 90%-a nem is ismer. Az út változatos, köves, gyökeres, erdei ösvények és murva található. Kihasználjuk az e-bike adta lehetőségeket, és felre cikázunk a hegyek között. A végén hosszú gurulás, vissza a völgybe, és aki akar, még ki is próbálhatja magát a bikeparkban. Ha nem ott szeretnél szédelegni, ahol ők, akkor keresd meg engem, és vegyél részt egy igazán izgalmas e-bike túrán. Ja, és ha szereted ezeket a kis teheneket, akkor ez a te helyed. Ez egy igazi osztrák élmény lesz e-bike-on. Ne felejts el bekövetni, nyomj egy lájkot, és kommentbe írd meg, hogy kivel jönnél. Na csá! És a turisták 90%-a nem is ismer. Sziasztok, Csabi vagyok, és most ebben a videóban meg fogom mutatni nektek, hogyan is néz ki egy ausztriai túra. Az első 4 kilométer emelkedő, aztán megállunk egy gyönyörű kis víztározónál, fotó, pihenő és irány tovább. Feltekerünk egy ikonikus kilátóhelyhez, ahol egy becsületkasztás frissítőpont vár minket. Innen letekerünk egy hangulatos étteremhez, ahol tényleg jó a kaja, és a turisták 90%-a nem is ismer. Az út változatos, köves, gyökeres, erdei ösvények és murva található. Kihasználjuk az e-bike adta lehetőségeket, és felre cikázunk a hegyek között. A végén hosszú gurulás, vissza a völgybe, és aki akar, még ki is próbálhatja magát a bikeparkban. Ha nem ott szeretnél szédelegni, ahol ők, akkor keresd meg engem, és vegyél részt egy igazán izgalmas e-bike túrán. Ja, és ha szereted ezeket a kis teheneket, akkor ez a te helyed. Ez egy igazi osztrák élmény lesz e-bike-on. Ne felejts el bekövetni, nyomj egy lájkot, és kommentbe írd meg, hogy kivel jönnél. Na csá!